Sziasztok! Tudjátok, hogy miért messzelik le egyre többen a gyümölcsfákat? Ha nem, akkor tartsatok velem. Gyerekkoromban sokat segítettem dédnagymamámnak a gyümölcsösben, ahol mindig le voltak kenve a fák törzsei. Az évek múltával ez a szokás feledésbe merült, és csak pár éve kezdtem el én is messzelni a fákat. Miért is előnyös a gyümölcsfák törzsének mésszel való lekenése? Ennek több oka is van. Az egyik, hogy különösen a téli időszakban a napsütés elleni védelmet szolgálja. A téli napsütéses nappalokon ugyanis a fák kérge felmelegszik és kitágul, majd az éjszakai hidegben lehűl és összehúzódik. Amennyiben gyakran ismétlődik ez, akkor a törzsön repedések jelennek meg. Ezek kezelés nélkül az évek alatt egyre mélyülnek, szélesednek, és ez akár a fa pusztulásához is vezethet. A fa törzsén jól láthatóak ezek a hosszanti repedések, melyek fagylécekre utalnak. Tavasszal és ősszel a leggyakoribb ez a probléma, mikor a fa egyik oldala felmelegszik, a másik oldala pedig le van hűlve, és ilyenkor egyfajta hőhíd keletkezik, és a fa törzse megtörik. A sárga barack és az őszi barackfák különösen érzékenyek a téli hőingadozásra, és mostanában azt veszem észre, hogy a téli szeszélyes időjárást a szilvafák, cseresznyék törzse sem szereti. A másik nagyon fontos előnye a messzelésnek az, hogy a fehér törzsű fák tavasszal később melegszenek fel, azaz a nedvkeringésük később indul be. Ezért ellenállóbbak a tavaszi fagyokkal szemben, hiszen a fehér felület visszaveri a napfényt, kevésbé melegszik át a törzs. Nálunk minden évben pont akkor van a tavaszi fagy, mikor virágzanak a sárga barackfák és az őszi barackfák. Messzeléssel nagy átlagban egy héttel később borulnak virágba a fák, így pont a fagyok utáni időszakra esik a virágzás. Egyik évben teszteltük, hogy nem minden fát messzeltünk le, és látható volt a különbség. Az egyik sárga barackfán sok termés volt, a másikon alig, mivel az pont a fagyos időszakban virágzott. A mésszel való kezelést késő ősszel, tél elején érdemes elvégezni, mielőtt még nagyon hidegre fordulna az idő. Ajánlatos a lemosó permetezés után messzelni. Fontos, hogy száraz időben végezzük el, hogy a mésztály meg tudjon a fán száradni, ellenkező esetben az eső lemoshatja. Előnye még, hogy a mészréteg alatt sem a rovarok, sem a gombák nem érzik jól magukat, és a mész a mohák, zúzmók növekedését is gátolja. Oltott mészből szoktuk a mésztejet készíteni. A messzet vízzel hígítjuk fel. Ha van, akkor érdemes keverőszárat használni, mert azzal egyenletesebben össze lehet keverni a messzet a vízzel. Én általában úgy készítem el, hogy egy egység mészhez adok 5-8 egység vizet. Kicsit lehet több vagy kevesebb is a mész. Pontos arányt azért nem tudok mondani, mert nagyon változó, hogy mennyire sűrű az oltott mész, ez függ attól, hogy milyen idős, hol tárolták. Fontos, hogy a méztejünk ne legyen túl sűrű, de túl híg sem. Repedezett kérekhez érdemes hégabbra keverni, hogy könnyebben be lehessen kenni a fákat, illetve hogy minden jusson rendesen a messzes vízből, ne tudjanak a repedésekben elbújni a kártevők. A mésszel vigyázni kell, hogy szembe, bőrre ne kerüljön. Érdemes kesztyűt és védőszemüveget használni. Ajánlatos a 2 évesnél idősebb fákat messzelni, nehogy megmarja a mész a fiatal fáknak a törzsét. A fáknak a törzsét, vastagabb ágait érdemes lekenni. Én leginkább a gyökérkefét szeretem erre a célra használni, mert ez a kéreg leváló részeit levakarja, és a messzet a legtöbb helyre bejuttatja. Ezzel felviszek egy vékony réteget, majd ecsettel, messzelővel bekenem a fát. Fontos, hogy ne keverjünk túl sűrű oldatot, hiszen a vastag réteg alkalmas lehet a kártevők későbbi megbújjására, felszaporodására is. Illetve ha túl vastag a mészréteg, akkor nem tud azon a levegő átjutni. Ti szoktátok a fákat messzelni? Köszi, hogy velem tartottatok, további szép napot! Sziasztok!